rosszabb fajta. Meg egyébként ezek is, tehát ezek is, ahogy így a kőre ráment, már volt, ami akkor kiukadt. Gyerekeknek mentőmellények. Amikor én voltam ott, akkor én szerencsés voltam, mert nem volt soha semmi baj. Tehát akkor ezekkel a kicsi, amiket mutattam, azokkal a kicsi gumicsónakokkal jöttek, tehát nem volt ilyen nagyobb csónak, nem volt beleborulás, nem volt semmi, hanem tényleg megérkeztek oda a partra, akkor akik víziruhába voltak, azok bementek, és akkor húzták oda közelebb hozzánk, és akkor mi ott álltunk, és a gyerekeket vettük kifele. Törökországból jönnek át, Izmirből, meg Ájvalikból a menekültek, és akkor ahol partot érnek, ott azon a részen segítettem, a parton is, meg a táborban, a táborokban. Június végén kezdtem az állomáson, az így véletlen, mert egy barátnőm mondta, hogy jönnek a menekültek, és akkor lehet menni segíteni. Az állomás az azért is volt könnyű, mert 10 percre van tőlünk, és akkor oda biciklivel jártam. Még a Röszke is egyszerű volt, mert oda meg a szegedi önkéntesek vittek kocsival. Aztán, amikor bejött Zákány, hát akkor volt az, hogy oda már így először lebuszoztam, az egy fél nap volt. Aztán meg úgy mentem, hogy mindig vonattal Pestig, és akkor ott mindig találkoztam egy önkéntessel, aki megment le Zákányba, és akkor úgy 3-4 óra volt onnan Pesttől az út. És akkor általában szerdán mentem le, és vasárnap vagy hétfőn jöttem haza a suli miatt, és akkor utána megint szerdán vissza, és akkor ezt így a határzárig az október közepén volt. Aztán meg jött a Lesbos most a szünetbe. Amikor én pont pihentem, akkor volt egy olyan eset, hogy beleestek az egész mindenki, és akkor volt egy kisbaba, akit így újra kellett éleszteni, és az például, hogyha ott lettem volna, az biztos, hogy megviselt volna. Igazából vannak olyan pillanatok, amikor nagyon jó, mert így nincs semmi baj. Azért van az a része is, amikor például ülnek a sárba emberek, meg a gyerekek így nem tudom, így leesik a fejem, mert nem bírja tartani magát. Igazából én nem bírok így itthon ülni, és azzal tudattal, hogy így ez folyik kint. Nagyon kedves emberek jöttek, és tényleg egy csomó barátságot kötöttem meg minden önkéntes. És az nagyon jó, amikor így sokszor így nem is beszélünk közös nyelvet, de így nem tudom, így értjük egymást, meg